Arad, ahol a tisztelet legméltóbb módon fejezhető ki, ahol az 1849-es 13-ak életükkel váltották meg Európa fejlődésének távlatait. A világosi fegyverletétel egyenes útja a megtolláshoz. Bécs egy éve küzdött már a lázadó magyarokkal, végül kénytelen volt külső segítséget igénybe venni a szabadságharc leveréséhez. A császári hadak nyári vonulását jelző agyonlövetések, botozások, elfogatások és megtorló rendszabályok ellenére sokan bizakodtak az uralkodó és az osztrák kormányzat méltányosságában. Az országra telepedő várakozásbeli csendet a honvéd főtisztek aradi és gróf Batthyány Lajos pesti kivégzésének híretét teszi. Majdnem egy évig tartó bosszú hadjárata idején halálba vagy börtönbe küldték, emigrációba vagy bujdosásba üldözték a forradalom és szabadságharc katonai és politikai elitjét, az ország színevilágát. Ezen a napon végezték ki Pesten Batthyány Lajos miniszterelnököt és Fekete Imre gerillaszázadost. Aradon a honvédsereg 13 vezetőjének oltották ki az életét. Egy szemtanú tanúság tételét idézem. Oly büszkén fogadták a halálos ítéletet, mintha csak csupa dicséretet olvastak volna föl előttük. Nyíljatok ki, gyászvirágok, vértanúink sírján! Boruljon a magyar nemzet könnycseppeket sírván! Ezred éves életünknek volt egy gyászos napja. Mint mikor a 13 elvesztét siratta. Felköltöztek a csillagok közé. Ott állnak most dicsőseink közt, Hunnia égi seregében, és ha eljön a nap, mikor megmérettetik hit és erény, visszatérnek újra. S a nagy egyetem megszűnt forogni egy pillanatig, mély csendlőn, mint szokott a vész előtt. A vész kitört, vérfagylaló keze, emberfejekkel labdázott az égre, ember szívekben dúltak lábai. Szennyezt a 13 magyar vétész, ki a tömlöc fenekén a halálra kész. Elítélték sorban mind a 13-at, szőttek, fontak a nyakukba ezer vádat. A doppergést nem mossa el sem a csend, sem a szélzúgás. Hallja a táj, hallja a hon, halál dobol a dobokon. Nincs hely, ahova visszatér, ki útra indul el. Hol az arc, hol a kéz, a kéz csak az ér, hol a tér. Hazán és benn nyugodni jó. Ölej, ölej, hát, űrszívű hang, mint jó fiat ki.
nekünk apánk. Így pihenni béke, a szív mosolyog leáll, mert megküzdöttünk érte.